A Mihály Eminescu Alapítványtól jöttünk. A Mihály Eminescu Alapítvány Marót környékén már tavaly óta tevékenykedik. Erdőültetési akciókat finanszíroztunk itt a környékbeli közbirtokosságoknak. Idén pedig egy iskolai gyümölcsöst finanszírozunk a Bardóci iskola részére. Ezt az ültetést a francia Akkor hotellánc finanszírozza a Segesvári Mihály Eminescu Alapítványon keresztül. Úgy gyűjtik erre a pénzt, hogy a vendégek megspórolják a törölközők mosását. Minden öt megspórolt mosásból el lehet ültetni egy csemetét. És idéntől számítva minden évben majd 2 gyümölcsöst fogunk finanszírozni Erdély szerte, 2 iskolának való gyümölcsöst. Most jelen pillanatban egy 30 csemetés gyümölcsösről van szó. A 30 csemete majd 30 féle fajta lesz. Magyarországról hoztuk a csemetéket. A csemeték viszont itt voltak begyűjtve, itteni oltóágakból, eredeti, hagyományos fafajokról van szó. Azt szeretnénk szorgalmazni, hogy minél inkább a helyi lakosok is értsék meg azt, hogy mennyire fontos a helyi, hagyományos fafajoknak a megőrzése. Sokkal értékesebb egy hagyományos batul vagy polynyik alma például, mint egy üzletben vásárolt, akár március környékén is kőkemény, gyönyörű, de vegyileg kezelt gyümölcs. Használtuk az alkalmat, hogyha már lehetőség nyílik egy ilyen gyümölcsös megalapítására, akkor miért ne lehetne ezt összefonni azzal a programmal, ami jó pár éve már Magyarországon nagyon nagy divatját éli, és pedig a tündérkerteknek az alapítása, amelyeknek az a lényege, hogy ezeket a kihaló félbe levő gyümölcsösöket, amelyek a kollégáink elmondása szerint akár 80%-ban is már a régi fajok eltűntek, nem csak az anyaországban, hanem Erdélyben is. A fennmaradó fajtákat megmentve ilyen főleg közösségi kerteket alapítsunk, ahol mindenki hozzáfér úgy az anyagi részekhez, oltóvesszőkhöz, mind a tudáshoz is. Aztán a tavasz folyamán a bardóci lakosság számára is szervezve lesz egy nagyobb méretű oltótanfolyam, ahol majd egy hozzáértő szakembert hívunk el, aki egy délután folyamán megtanítja itt a közösséget, hogy hogyan lehet jól csemetét oltani. A tündérkert programot odakün Magyarországon Kovács Gyula kezdte, de a tündérkert program, ez a mi őseink, nagyapáink életében mindenütt jelen volt. Annyiba különböztek a francia, angol kertektől a mi magyar kertjeink, mert magyar kertjeink is voltak. Az uraságoknál voltak ugye a legnagyobbak, de minden faluban volt egy pár ember, sőt minden család a saját udvarán gyümölcsfát ültetett a saját udvarára. Ezek a gyümölcsfák leginkább dió volt, vackorok körték az udvaron, amik voltak, de hátul a kertben nagyon sok fajt összeszedett a székely ember, a magyar ember. Tehát majdnem minden fa más-más fajta volt, nem volt olyan, hogy na, budai domokos, és akkor ebből volt 2 hektár terület, tehát ilyen nem ismerünk ilyen kerteket, hogy az őseink ilyen kerteket csináltak volna, hogy egy fajból beültettek volna több árat, vagy hektárt, vagy valamit, hanem a mi kertjeink minden fa, esetleg volt 2-3 fa egy fajtából, de mindegyik más-más faj volt. A tündérkert program arról szól, hogy ugyanúgy ezeket a kerteket újra visszahozzuk, megalapítsuk,
és a korai cseresznyétől a késő naspolyáig minden 2 hétben körülbelül egy-egy gyümölcs terem jön meg. Igazából egy információt hagyunk, ha most beoltunk egy fát, legyen bármilyen fa, pónik vagy bármilyen ősi faj, egy információt hagyunk a jövőnek, hogy mi mit használtunk. 100 év múlva ugyanazt a fajt eszi majd az az ember, aki akkor fog majd megszületni, és ezt az információt, ahogy kaptuk az őseinktől, ezeket tudjuk megtelepíteni és továbbadni a jövő nemzedéknek. Nagyapáink az époltást használták, elmentek erdőszélekre, patakok mentére, és bevitték a vattőkéket, és ott beoltották. Úgyhogy a vattőke általában ezt a vastagságot, ezeket a vastagságokat vitték be, úgy gondolták, hogy ez a legjobb. Ebben most is van egy igazság, mert hogy elérje ezt a vastagságot kint a vattőke, már neki eltelt 2-3 év. Míg nekünk a madról való szaporításnál pici veszélyek lesznek, ugye 2-3 év kell elteljen, amire ennyire vastag lesz az alanyunk. Nagyapáink a hasítékoltást használták, ezt most feltételezzük, hogy ennek valahol itt lent gyökere van, de elvágták 50-60-70 centinél, és behasították. Megszedték az oltóvesszőt, az oltóvesszőknek a megszedése. Kinézzük azokat a fajokat, amelyek a legszebbet teremnek, a legszebb piros csormát, a legszebb körtét. És megjegyezzük ezeket a fákat. Vannak ilyen nyomdalemezkék, ezek alumíniumból készülnek. Ceruzával írjuk rá, mert 5-6 év alatt sem kopik le az írás róla. Az oltóvesszőket nyugalmi időszakba szedjük, ez azt jelenti, hogy a netkeringés, amikor leáll, az novemberben már bekövetkezik, tehát december, január, februárba szedjük. Inkább január-februárban szoktuk itt a mi vidékünkről szedni, és akkor újra felkeressük a gyümölcsösökbe a fákat, amiket már kinéztünk azelőtt való évben ősszel, hogy milyenek. Megszedjük az ágakat, csokorba szedjük. Az oltóvesszők tárolása. Az oltóvesszőket régen pincékbe tárolták, beletették, agyagba szúrták, répába, krumpliba, csak hogy nedvesen tudják tartani, ne száradjon ki. A kiszáradás jele, hogy sávokat látunk, majd itt, hogyha sávokat látunk, itt biztos lesz olyan oltóvessző, hogy látunk sávokat rajta, azt már ne is oltsuk be, és hogyha ennyire itt ki van jöve, akkor se oltsuk be, mert egy se fog megfogadni. Ez Érlapán tanító bácsi, fűrész, port és homokot vegyített össze, edényekbe tette, benedvesítette, és kint az éjszakos területen, ahol a nap sosem süt, a háznak annak az éjszakos falánál, beleállítsuk vödrökbe. Én nagyon sokat kellett tároljak vesszőt, ástam ásóval egy ilyen sáncot, megtöltöttem fűrészporral, megöntöztem vízzel, és az ilyen kötegeket szépen beleállogattam. Hát nagyon lényeges, hogy ne legyen így, a zöld ne látszódjon rajta, ne legyenek az ügyek kijöve. Itt tároljuk az oltóvesszőket, az oltóvessző a netkeringés megindulása után tudunk oltani. A magyarországi mondás szerint gyümölcsoltó boldogasszony a katolikusoknál ünnep, ekkor kezdődik az oltás. Az olyan március 20-a körül. Nem biztos, hogy nálunk fog kezdődik, mert az oltás igazából akkor kezdődik, amikor a fánk adja a héját. Tehát nagyon szépen felbomlik a héj, tehát hogyha vágok egy vágást benne, és hogyha
ilyen szépen azonnal felbomlik, akkor foghatok neki ultani. Hogyha én itt fel akarom venni a héjat, és nem tudom szedni fel a héjat, akkor újra ne próbálkozzunk ultással. Persze vannak más eljárások. Zéllaki tanító bácsi kidolgozott egy tervet, hogy januárban is út. Egy másfajta eljárással csinálja, nem teljesen bicskával, de a bicskát is kell használni, de igazából működik a dolog. Nem számít, mikor últunk, mert ugye a szemzést például egész augusztusban lehet szemezni, majd más évben ered meg a szem. Visszatérve a hagyományos régi oltási módszerhez, tehát elment ki az emberkénk, behozta a vad csemeténket, almakörte szilva, és beoltotta. Itt van egy oltóág, ez alma, és mind a két felül egy ilyen ék alakú vágást tett be. Visszavágta 2-3 szemre, 2 elég, mert meghagyhatnám itt az összes szemet rajta, csak nagyon sok fele kell a tápanyag jusson, ezért mindegyik ágacska gyenge fog lenni. Ezért csak 2 szemet hagyjunk meg, mert akkor erőteljes fog lenni. Hogyha nem tudjuk szétfeszíteni a bicskánkkal, használjunk egy ilyen éket. Belehelyezzük az ultóágunkat. És akkor ez egy fajta ultás. Tehát, hogyha csak egyszerű ék van készítve, itt van itt egy rés, hogy nem tapadod. Ennek van egy jobb változata, most inkább azt fogom körbeadni, a javított ékultás, hogy amikor mind a két felül metszlapot készítettem, egy pici vállat készítek neki. Ezt a felét átvetítem errefelére is. Jobb a tapadási felület és jobban megfogalmazik. Mivel nagyon vastag mindig a vadfánknak a külső kérge, a héja, egy pici-picivel az oltóágat benne tesszük, azért mert ott történik meg a fogamzás. Kamplőn, ott történik meg, tehát beljebb nem történik. Na most, hogyha ezt nézzük meg, ez egy nagyon pontos ráta. Összetapad nagyon pontosan. Nagyon szépen, nem lehet most már belelátni. De már lehet, hogy láthatod. Nem lehet belelátni. Na most ugye itt nagy a seb. Szakkönyvek nem nagyon ajánlják ugye ezt az oltási módszert, és a kertészeteknél elképzelhetetlen dolog. Viszont nekünk egy nagyon jó, stabil oltási módszer, nem mozog az ág. Erőfelől is egy ilyen ugyanígy be kell tenni. Ha vastag, ha pedig nem vastag az ág, mit tudom, csak ilyen fánk van, akkor nem muszáj nekünk teljesen elhasítani, hanem elég, hogyha a bicskánkkal csak így belevágunk. Itt úgy csináljuk meg a metszlapokat, hogy egy kicsit, mint a kés, hogy a belső fele tehát a fogamzás a külső héjnál van, a belső héjat pedig eltávolítsuk. De a belső héj egy picit ilyen ék alakú legyen, mint a kés, hogy ezzel lehessen vágni, annyira éles legyen. Itt történik meg a héj alatt a fogamzás. Igen, hogy éppen itt is ék alakú.
visszavágjuk 2 szemre. És akkor ebben az esetben egyet teszünk bele. Ha nem jó, akkor visszavesszük. Tehát itt nem sértettük meg a fát, most nem hasítottuk el, hanem csak együtt belültettük bele. Na most az oltási módszerek függnek attól, hogy milyen vastagok a fák. Beoltottuk, nagyon szorosan bekötjük. Régen használták az agyagot, meggyúrták kézzel az agyagot, rátették ide az oltóviasszat, agyagból betették, utána rongyból bekötték. A hátrány a mai világban az, hogy agyagot kell gyúrjak, a kezem össze van sárosodva, meg kell fogjam a bicskát, hozzá kell nyúljak a szerszámokhoz. Most egy nagyon jó módszer az elektroüzletekben árult szigetelő szallag. Kertészetekben lehet kertész üzletekbe kapni, ami nem ragacsos, az is jó. Tehát ez a jó bekötés, és utána oltóviasszal bekenjük. Az oltóviasszat azért kell használni, hogy a víz ne hatoljon sehol bele, melyet el tud gombásodni. Az oltóviasznak olyan kell legyen, hogy télben ne fagyjon meg, ne repedezzen meg, és nyárban a napsütéstől ne olvadjon le. Az oltóviasz receptet diktálom le, aki akarja, megcsinálja, aki akarja, árulnak a kertész üzletekbe géleket. Én nagyobb mennyiségben szoktam csinálni, itt még egy pár dobozzal van, aki akar, majd utoljára adok belőle. Összetevő milyen forma? Az összetevőket mondom. Egy rész fenyő szurok, egy rész parafin, tehát ami a gyertyában van, gyertyát is lehet olvasztani, egy rész méviasz, egy rész fagyú. Fagyút azért kell belétterjük, hanem a méhek elhordják mind. Na már ment ezzel is kísérletezés, elhordják. A zsíradék igen nem hordják. A zsíradék, igen, nem hordják el. Utána egy rész lenolaj, főzőolajjal is tudjuk helyettesíteni. Mindezt összemelegítve, amikor már forr a kályhán, kályháról levesszük, és utána 90 fokos szeszt, vagy pedig rezes pálinkát, egy részt, ugyanannyit, amennyit körülbelül tettünk a gyantából, egy részt annyit csorgatunk bele. Vigyázni kell, mert lobog, közbe keverjük, és a szeszt úgy öntsük bele. Jobb, hogyha dupla falu edénybe végezzük, vagyis 2 edénybe, egyikbe oda teszünk egy fazékba vizet, a vízbe beleállítsuk a kisebb konzerves dobozunkat, hogyha keveset csinálunk, én nagyba csinálom, és akkor úgy keverjük, mert hajlamos a kifutásra. Ha a kályhán mégis kitalál futni és lángba borul, akkor azonnal pokrócot tegyünk rá, az leújtsa a tüzet. Ha kisebb a csemeténk, aki esetleg magról akar szaporítani, vagy kinn a patakok mentén, a legelőkről, ilyen pici csemeték hoz. Azért ajánlott az ilyen pici csemete, mert a gyökereket ásóval nagyon szépen ki tudjuk ennek szedni. Az ilyen vastag fáknak, ami már nagy, és 2 méter magas, nagyon megsértsük a gyökereket, van amikor éveket sínylődik, amíg a gyökerek újra el tudnak annyira, meg tudnak nőni, hogy tudja a tápanyagot felszállítani. Nagyon sok gyökér benne marad a földbe egy ilyen nagy fánál. Egy kis fánál a gyökér nagyon szépen kijön, nekem csemetekertem van, olyan azt is csináltam, és most is csinálom, hogy elmegyek legelőkre ki, megszedem az ilyen apró csemetéket, beteszem 25 centire, beújtom, és akkor utána ütetem ki a kertbe. Ha ilyen kis a vékonyságú a csemeték, akkor a párosítást használjuk, vagy a nyelves párosítást, vagy a szemzést. Attól függ, hogy milyen időszak van.
Ha most ilyenkor vagyunk, ebben a tavaszi időszakban, akkor a párosítást használjuk. A párosítás egy egyszerű vágás, tehát egy ilyen metszlapot készítünk, mind a kettőnek. Csak az alany vastagság, tehát ez a vadfán, ez az oltóága, ugyanolyan vastag kell legyen, hogy ezt pontosan találjuk. Akkor megnézzük, hogy milyen helyt vághatom, ilyen körülbelül ilyen helyt ezt elvághatom. Ez nem jó. Újra kell vágni. Mert fölül maradt egy fehér rész. Mindenki egy fél órát gyakorolja a metszlapoknak a kialakítását, mert egy életben egy fél órát, hogyha rászámunk, egy fél óra elég. Ezt folyamatosan csinálja, hogy így tudja faragni, így. Metszlapokat ki tudja alakítani. Az ujját sosem vágja el. Most innen elmentem. Ujjat alakítok ki. Tehát pontosan rá kell találni. De ezt is visszavágjuk, nem jó, ez sem jó, pontosan rá kell passzoljon, és visszavágjuk 2 szemre, tehát 1, 2, és itt metszódóval vagy bicskával elvágjuk. Fix, és nem szorosan bekötni. Ezt, hogyha szorosan bekötöm, ez egy nagyon jó úrtási módszer, pontosan talál. Ezt párosításnak hívjuk. Nyelves párosítás, amikor már megvan ez, még stabilabbat akarunk, mert ugye ezt, amikor kötöm be, aki nem vigyáz, elmozdulhat erre vagy arra, az újra nem jó. 3/4 résznél, nem felénél, nem alul, hanem a felső felénél. Bevágok egyenesen, bevágok, ennél is bevágok a felső felénél, a 3/4 résznél, és a 2-t összepasszítom. 3/4 résznél bevágom mind a 2-t, és összefogom, és nagyon szorosan bekötünk, tehát jól össze kell passzítani, és nagyon szorosan bekötünk. És akkor ez egy annyira jófajta oltás, hogy itt 98%-os biztonságban enni. Ennél vastagabb az alanyunk, és már, hát ugye ilyen vastagokat nem tudunk párosítva oltani, de ezt nem tudjuk bicskával elvágni, ezt csak ilyennél tudjuk beoltani, vagy pedig héj alá oltás, mondjuk ilyen vastag az alany, hogy ezeknél vastagabb, akkor tőkét elvágunk körülbelül 50 centinél, az alanyat, rajta vágunk egy függőleges metszést, de csak a kérget, nem vágunk bele a fába, és felvesszük a héját. Tehát felvettem a héját, készítek egy metszlapot, ez már nagyon szép, igenis szép. A metszlapoknál mindig újat vághatunk, de bele nem faraghatunk. Akkor egy ilyen hullámosság jön ki, nem fog oda tapadni és nem fog megfogadni. Tehát egy vágással van, ahol alakítani kell. Most a héjat felvettem, és beteszem alája. Nem hagyunk hátul ilyet, hanem nagyon pontosan betoljuk teljesen. Felvettem mind a két felül a fának a héját, kérgét, metszlapot készítettem, és akkor nem eddig toljuk be, teljesen pontosan betoljuk. Eddig maradt egy pici fűzfából. Szilvafánál szokott minden maradni. Tehát így néz ki, és nagyon szorosan betoljuk. Javított héj alá oltás, ez volt az egyszerű, javított. Ugyanígy függőlegesen bevágom a kérget, csak mind a két felül nem veszem fél, hanem egyik felül. Tehát egyik felül vettem fél. Ennél a metszlapnál pedig ejtek egy ilyen
hosszanti vágást, ami erről a kéregnek nekifekszik. Itt ég alapon. Igen, egy pici hosszanti vágást ejtettem, erről a kéreg nincsen felvéve, és akkor így pontosan nem bírhatsz. Na most, az oldallapolásról is beszélek, ez is egy oltási módszer. Metszlapot készítek. Visszavágjuk 2 szemre. Ezt a metszlapot rámérem ide, és az ujjamat ide teszem, vagy valamivel megjegyzem. Innen indítom a bicskámmal el, oldallapolásnak hívjuk, leveszem a kérgét, be a fáig, és ráteszem. És szorosan bekötöm. Ez a legegyszerűbb. Viszont a legveszélyesebb azért, mert amikor kötöm be, elmozdulhat, vagy rászáll a madárka, vagy bármi, elmozdulhat. Van egy javított változata, amikor bevágom itt, egy pici vállat adok neki. Igen. Csak azt kell én benézzem, hogy ez pontosan legyen kialakítva, hogy szépen feküdjön fél. A metszlapokhoz kézzel nem érünk hozzá, nem fogjuk be szájba, nem tapogassuk össze. A bicskánkat mindig lefertőtlenítsük, amikor egyik fától elmegyünk a másikig. Kék szebb szoktam használni, de lehet használni 90 fokos szeszt is. Igen, mert itt is vannak vírusok. Hogyha láttak olyan szilvákat, hogy van egy kicsi pontrajtos, mint a macskamész, ki van jöve rajta, akkor az egy vírusoska, egész nem tudjuk megmenteni, egész életünk benne van. Ezt a vírust az autóvágnál, amit át tudom vinni. 3/4 résznél bevágtam az alanyat, bevágtam az autóvesszőt, és a kettőt összetoltam. Ez egy nagyon pontos oltás. Nyugodtan lehet oltani, valamennyire megfentem én ezeket a bicskákat, úgyhogy nem is vágnak. Találunk. Nem ilyen jó lesz. Minden kötésről már különböző. Hegyelek még Megkötésből legyen valami. Tényleg? Három cent hosszú, addig kell gyakorolni, vagy a szemet behunni, hogy Mennyi? 2 kell? az pont egy barack, azt ott nagyon nehéz vágni. Újra találkoztunk a Bardoci iskola gyümölcsös kertjében 2015 tavaszán. Tovább folytatódik az az egyéves programsorozat, amit a Mihály Eminescu Trust alapítvánnyal közösen az iskola lefolytat. Ez egy érdekesebb aktivitás volt, a gyümölcsfák oltása, tovább éltetése, ez elég nagy érdeklődésre tarthat számont, mivel itt tényleg konkrét gyakorlati tapasztalatokat lehetett elsajátítani azzal kapcsolatban, hogy hogyan kell a fákat beoltani, hogyan kell ezeket a régi gyümölcsösöket meg felújítani. Ez is lett volna a lényege, hogy az embereket egyrészt megtanítsák, másrészt meggyőzzék arról, hogy igenis nem elveszettek ezek a régi gyümölcsösök, ezeket meg lehet menteni. Nagyon fontos lenne, hogyha erdővidéknek ez a gazdag, hát nyugodtan beszélhetünk itt fajgazdagságról, vagy akár egy nyugati angol szóval agrodiverzitásról. Nagyon fontos lenne ezt az örökséget megőrizni, mivel nem tehetők össze ezek a hagyományos almák a nagykereskedelemben különböző kémiai eljárásokkal tartósított almákkal. Úgy kell elképzelni, mint egy nagy fürdőmedencét, ez meg van töltve ilyen különböző kémiai anyagokkal, amik gyakorlatilag az almákban kiölik az enzimeket, és emiatt válik az alma olyan
tarthatóvá, meg tartósá, hogy gyakorlatilag azt az úgynevezett rothadási folyamatot teljesen megállítják, tehát ezek gyakorlatilag kémiailag kezelt almák, ugyanakkor egy nagyon szűk választék van. Tehát, hogyha valaki elmegy egy bevásárló központba, ott legfeljebb 4-5 fajta almát lehet kapni, de a leggyakoribb az 2-3 fajta. Ugyanakkor az is lehet, hogy egy ilyen kis székely faluba, mint Bardoc vagy Erdővidék bármely falva, minden nehézség nélkül fel lehetne leelni legkevesebb 20-30 fajta almát. Ennek egyébként felismerték a nyugati szakemberek, hogy a népesség élelmezése szempontjából is óriási jelentősége lenne, főleg amiatt, mert ezt a terméket nem kell behozni külföldről, tehát ez itt helyben megvan, ezt az emberek helyben hasznosítják, ugyanakkor környezetbarátabb is, mert nem 100 kilométereket utazik nagy autókon. Ezért nagyon előnyös volna. A szomorú az, hogy nagyon sok elhagyatott kárt van, az emberek nem gondozzák a kártyáikat, ez a tudás valamilyen szinten elveszett, és akkor ezeknek az alapítványi akcióknak ez lenne igazándiból a jelentősége, hogy ezt a valamikori régi tudást, ezt visszahozzák, mert nagyon gyakran találkoztam az elmúlt napokban olyan idősebb bácsikkal, nénikkel, akik elmondták, hát igen, édesapám, nagytatám, anyukám még mutatta, hogy kellett oltani, de én már nem tudom, és akkor azért jöttem el, hogy újra tanuljak. Ez egy nagyszerű szikra volt, amit itt elindítottak, és az volna jó, hogyha ezt helyi emberek is felkarolnák, minél jobban és tovább éltetnék. Tehát most már gyakorlatilag, hogyha nem csak az Eminescu, hanem a Civitas alapítvány tavaszi akcióját veszem is, akkor Erdővidék elég jelentősen bekapcsolódhatott ebbe az oltási gyakorlatba. Tehát el lehetett sajátítani azokat a fortéjokat. A leglényegesebb az, hogy az emberek ne féljenek attól, hogy tényleg oda tegyék a kezüket, kipróbálják azt az oltást, és igyekezzenek felújítani a régi gyümölcsöseiket. Mert lényegében ez lenne igazándiból az értelme és az érték benne, hogy kimegyek a gyümölcsösömbe, és még ha nem is tudom annak a régi fajta almafának a nevét, viszont már úgy látom, hogy lassan kivesz, mert túl öreg, gondozatlan, stb. Ültessek köréje el 3 vadcsemetét, olcsam azokat be erről a fáról szerzett oltóvesszővel, és akkor gyakorlatilag én már a magamét megtettem, mert az őseim örökségét továbbadtam. Tehát ez lenne a legfontosabb hozadéka ezeknek, és tényleg itt lenne a helyi embereknek a felelőssége, mindenképp szerintem nevezhetjük így felelőssége. Most már a tudást megkapták, a lehetőség arra, hogy megtanulják, megvolt, és akkor konkrétan mindenki próbálja ezeket a dolgokat továbbvinni. Na, hát akkor aki akar, jöhet. Nézni, Ezt a párosítással újtsuk be. Visszavágjuk 2-re. Megnézzük, hogy hol olyan vastag, körülbelül itt. És akkor megpróbálok olyan hosszú metszlapot alakítani ki. Ez igen hosszú lett. Tehát ez is hosszú. Ez vad? Ez vadalma, igen. Most rámérem. Tehát ez a vad még igen hosszú. Nem is látszik, én nem mondom, hogy le van. Na hát most nagyon szorosan bekötjük. Hatásba kell folytok. Neked itt mennyit fog megtartani? Hát még a jövőig. Hogyha így bevágódik, így nagyobb esélye meg él. Stabilabb annál. Stabilabb annál. Akkor ez a legjobb típusú oltás végül. Leghatékonyabb. Hát, ilyen kicsikétnél, igen. Azért, de be kell segítenünk, hogyha muszáj. Én megkötöm. Honnan a bicskás dolog? 100%-os halálásra. Azt az Imre bácsi, hogy mondja. De ezt akkor megjegyezed a dobozt? Ráírjuk ám. De akárban még kell ültessük, aztán most mondunk ezt vagy ezt, de amikor jövünk hátra 30-35, aztán de múlva itt tegyük az almát akkor. Hát ez már nagyon száraz. Ezt mondom. Meg kell bocsúzni, persze.
És akkor ezeket itt tartsuk a hátul itt az árnyékban? Még mindig el van válva. Ezt az oltást késő ősszel meg lehet csinálni, és hagyjuk úgy? Késő ősszel a szemzést csináltam. Azt jelenti, például ez a vadfám. Nem tudom beszúrni, mindegy. Csipszemzésnek hívjuk, nem így teszem, picit így ferdít. Bevágtam, és bevágok egy ilyent. Innent leveszek egy szemet. Levettem ezt a szemet, és ez kerül ide. És ezt ott nagyon szorosan bekötjük, az egy szemet kihagyjuk. Ez más évben, ezt augusztus hónapjában csináljuk, ez más évben fog megeredni. Majd amikor megered, ezt utána fogjuk más évben levágni, tehát a régi... Tehát mikor bekötöm, vigyek, hogy a szemet ne kössem be, igen? A szemet nem kötöd be, nem. Felül Igen. Ez a csipszemzés. Még van egy másik fajta szemzés, amikor ugyanígy a szemet kivágom, és másik szemzés, mutatom a T-szemzést. Bevágom a héjat, hosszan hasítom, felveszem. Látod, hogy mire kell, hogy felvegyem a héjat? Igen. Itt is felveszem a héjat, behelyezem. Azok már megvannak élve, vicces, hogy az émetkezelésben. Most tudom. Milyen tév? Hallám, megint. Tehát mindenfajta gyümölcsfánál, rózsánál ezt a szemzést alkalmazzuk. Tehát felfeszítettem a héjat, és azt a szemet betettem. Nagyon szorosan bekötöm fölül alul. Ezt használják a kertészetek. Azért, mert ott ugye vetik a magot, egy év múlva körülbelül ez a vastagság. Egy ceruza vastagságnál vékonyabban nem alkalmazzuk, a ceruza vastagságnál alkalmazzuk a szemzést. Ez a T-szemzés, a hagyományos, és amit mutattam az előbb, tehát ezt a fajtát, ez a chipszemzés. Ez könnyebb megcsinálni, itt nem kell a héjat felvegye, csak pontos munkát kell csinálni.